Örvény Gergely a következő induló, Nevadát lovagolja a versenyszámot, 13-as starter, Castilla Sportklub színeiben, majd Szabó Zsanettő lesz a kategória utolsó indulója. De szép, nagyon szép. Es szögösponttal lovas teljesítménye, folyamatos jó ütemű pályalovaglást láttam zárt üléssel, tudatos segítség. Lovaglással a ló stílusa nem igényelte a több száradást. Szabó Zsanett hercegnővel a következő induló a versenyben, 13-as starthelyen. Gyönyörű, gyönyörű.